Elsősorban érdekvédelmi, fejlesztési és szolgáltatás nyújtási tevékenységet végez a Települési Önkormányzatok Országos Szövetsége, melynek tagtelepüléseinél az ország lakosságának több mint fele. A megyek 229 településéből 91 a tagja. A TÖOSZ minden évben minden megyében polgármesteri találkozókat szervez, ahol az adott önkormányzatokat érintő aktuális ügyeket, problémákat, felvetéseket tárgyalják meg. A szövetség tavasszal egy javaslatot készül benyújtani a kormánynak a Magyar Kisvárosok programmal kapcsolatban, most főleg erről kérik ki a településvezetők véleményét. Megyékben szerdán egy Máté Szalkai eseményen körvonalazódott, hogy milyen témák foglalkoztatják jelenleg az önkormányzatokat. Itt Szabolcs-Szatmár-Bereg megyében különös jelentőséggel bírt az háziorvosi rendszer, az alapellátási ügyelet helyzete, a Magyar Falvak program, ugye, amihez szintén a TÖOSZ tett le javaslatokat. Azzal kapcsolatban fogalmaztak meg olyan észrevételt, hogy jó lenne, ha több forrás biztosítani a kormány, amit mi ugye átadtunk javaslatcsomagot, annak a nagy része megvalósult, és az önkormányzatok tudtak pályázni, és ugye, ahogy itt Hanusi Péter polgármester úr is elmondta, itt jól tudtak együttműködni társulásban a pályázatok során az önkormányzatok a megyében. Mint a főtitkár helyettes hozzátette, a fórumon felmerülő kérdések nagy része, elsősorban a feladat finanszírozással, közszolgáltatások ellátásával kapcsolatban más megyékben is elhangzik. Máté Szalka polgármestere szerint fontos, hogy a településvezetők időnként tapasztalatot cseréljenek egymással. Az én véleményem az, hogy úgy tudunk igazán előrehaladni közösen a magyar kormánnyal, hogyha az építőjellegű javaslatok, az építőjellegű kritikák, azok az észrevételek időben eljutnak az önkormányzati érdekszövetségeken keresztül a kormányhoz, hogy mielőtt a döntés megszületik, esetlegesen lehessen ezen korrigálni, vagy úgy kialakítani, hogy az minden érdekeltnek, Magyarország településeinek minél jobban megfeleljen. A polgármester hozzátette, a több mint 2 órás beszélgetés során értékes és hasznos felvetések merültek fel, sok esetben pedig konkrét megoldási javaslatok is elhangoztak.